Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt ház, tisztelt államtitkár úr. A sajtóban megjelent információk szerint az egészségügyi ellátórendszer megújításáról szóló reformcsomag részeként a jövő évtől az alapellátási orvosi ügyelet az egész országban a mentőszolgálatoknak kell majd biztosítania. Munkanapokon este 10 és reggel 8 óra, hétvégén és ünnepnapokon délután 2 és reggel 8 óra között. Az ügyeleti rendszer átalakítása humán erőforrás és eszközpark bővítés nélkül kegyelemdöfés lesz a mentőszolgálat számára. Az általa még a nyáron létrehozott anonim bejelentő felületre beérkezett információk szerint az ügyeleti hívások miatt többszörösére növekvő bejövő hívások fogadására nem terveznek létszámbővítést, ami kizárt, hogy ne okozzon fennakadásokat. A problémát jelent az is, hogy a mentésirányítás felhígult szakmai állománya miatt nem lehet hívást elutasítani, kérdezési protokoll alapján kell eljárni, holott ha szakképzett mentésirányítók fogadnák a hívásokat, ki lehetne szűrni a hamis hívásokat, telefonon lehetne elsősegélyt nyújtani, ami csökkenteni a kivonulások számát. Ehhez járul hozzá, hogy a Covid óta az emberek megszokták, hogy a mentőszolgálatot hívják, bennük bíznak leginkább. Ez a visszajelzés. A budapesti mentőszolgálat összeomlott volna, ha nem lehetne vidékről felrendelni mentősöket. A helyzetet súlyosbítja a kórházak közti őrzött szállítás is, ami több órás kiesést jelent a riasztható egységek számára. A mentőtisztek orvosi jogkörrel gyakorlatilag a hátukon viszik a magyar mentést, ennek ellenére szakdolgozói bért kapnak. A mentőtiszti képzésnek az egészségügyi főiskola helyett az orvosi egyetemen lenne a helye. A Covid alatt a klasszikus riasztások mellett a mintavétel az elmaradt szakrendelések miatt ellátatlanul maradt kétségbe esett betegek és az ügyeleti hívások is a mentőszolgálat nyakába szakadtak. Kérem államtitkár úr válaszát azzal kapcsolatban, hogy miért akarják ezt az óriási terhet a mentősök esetében is intézményesíteni. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, képviselő úr! A válaszra megadom a szót Rétvári Bence miniszterhelyettes államtitkár úrnak. Parancsoljon! Köszönöm szépen a szót, elnök úr, tisztelt képviselő, tisztelt háza! Kérdése kapcsán két dolgot érdemes tisztázni. Az egyik a mentés megerősítése, az országos mentőszolgálat megerősítése, a másik pedig az ügyeleti rendszernek a megszervezése. Amikor elkezdtük a kormányzásunkat, akkor Magyarországon mentési feladatokra a költségvetésben 26 milliárd forint állt rendelkezésre, 26 milliárd forint, ez ma már 65 milliárd forint. Tehát jelentős mértékben, több mint 2,5-szeresére emelkedett az az összeg, amiből a mentőszolgálat gazdálkodni tud. Igyekeztünk felújítani a mentőállomásokat, 107 mentőállomást újítottunk fel, 1000-es nagyságrendben vásároltunk új mentőautókat, és 34 új mentőállomást építettünk. A bérek kérdése is fontos kérdés. Tisztelt képviselő, a kormányzásunk kezdetén egy mentőápolónak az átlag keresete, tehát az alapilletmény plusz mozgóbér elemek, pótlékok összesen átlagosan 173 ezer forint volt, ma ez 472 ezer forint. Egy mentőtiszt esetében a kormányzásunk esetén 242 ezer forint volt, ez most 671 ezer forint. Egy mentőgépkocsi vezetőnél pedig 126 ezer forint volt, ez most 466 ezer forint. Érezhető mértékben tehát emelkedtek a mentésben dolgozóknak a bére is. Ami pedig az ügyeleti ellátást illeti, hiszen itt most olyan mentőszolgálatról van már szó, aminek 2,5-szeres a költségvetése, érezhetően magasabbak a bérek, újak, korszerűbbek a mentőautók, több minden felszerelése van a mentőautóknak, és több mint 100 mentőállomás felújított. És ebben az esetben indítottunk egy kísérleti projektet, tisztelt képviselő, először Hajdú-Bihar megyében. Mert úgy gondoltuk, itt lépésről lépésre kell adni, és egy modellprojekt keretében azt vizsgáltuk, hogy egy megyében az ügyeleti ellátásba bevonjuk a mentőszolgálatot, akkor az ront vagy javít az ellátás színvonalán. És azt érzékeltük egyértelműen, hogy ez javít. Nem voltak működési problémák, és biztosabbá vált az ügyeleti ellátás. Ez egy mintaprojekt volt azért, hogyha működik, akkor országosan is be lehet vezetni, és mivel ez egy jó mintaprojekt volt, és az orvosi kamara egyik alelnöke is egyébként pozitívan nyilatkozott róla, szerintem érdemes az országos kiterjesztésben is gondolkozni. Köszönöm szépen!